Mit szólnál hozzá, hogyha 10 000 forintot kérnél tőlem kölcsön, és én csak egy papírlapra ráírnám, hogy 10 000, azt odaadnám neked, és egy év múlva 15 000 igazi forintot kérnék tőled vissza. Azt mondanád valószínűleg, hogy hülye vagyok, és ez egy nagyon buta elképzelés. Na de a bankok pontosan ezt csinálják. A bankok nem azt a pénzt adják neked kölcsön, amivel ténylegesen rendelkeznek, a bankok olcsó hitelek formájában teremtik a pénzt a semmiből, és ezt adja a centrálbank, a jegybank, a fogyasztói bankoknak oda, amit aztán hitelek formájában bocsátanak ki cégeknek, neked, mindenkinek. Tehát annak a pénznek, amit a semmiből teremtettek, és semmilyen érték nincsen mögötte, te adod meg az értéket valós munkával, valós termelt termékekkel. Erre van egy megoldás. Bitcoinban csak akkor tudsz kölcsön adni valakinek, hogyha ténylegesen rendelkezel a bitcoinnal. A bitcoin mennyiségét nem tudod növelni ellentétben a mostani pénzrendszerrel, 21 millió bitcoin lehet, soha több. A mostani pénznek, a mostani pénzkészletet pedig például Magyarország évente 10%-kal növeli, elképesztő inflációt idézve ezzel elő. Ezért annyira értékes ez az eszköz, és ezt ismerik fel a pénzemberek, mert ez egy valódi értékhordozó, és nem egy lufi pénz, mint a forint, az euró vagy a dollár. Ha szeretnél többet megtudni a témával kapcsolatban, a könyvem előrendelhető Bitcoin, a pénz demokráciája, link a profilom leírásában.